Nemesvári Márta vagyok, az első alkalommal megrendezett Hungulf Expo házigazdája. Fogadják szeretettel a Hungulf Expo és konferencia megálmodóját, fővédnökét, az Interparlamentáris Unió Magyar-Öböl-térség országai baráti tagozatának alelnökét, a Magyar-Bakrányi Baráti Csoport elnökét, Torockai Lászlót. The visionary and the chief patron of this conference, who is also the chair of the Interparliamentary Union's Hungarian Gulf Region Friendship Chapter and also the chair of the Hungarian Bahrain Friendship Group. Please welcome Dr. László Torockai. Excellenciás uraim, tisztelt vendégek! Your Excellencies, dear friends. Ez a mai nap egy történelmi kezdeményezés napja, ehhez hasonlóra még nem került sor. Today is the day of a historical initiative. This is unprecedented so far. A Mi Hazánk mozgalom most olyat tesz a Hungulf Expo és konferencia megálmodásával, amelyet parlamenti párt még sohasem tett. Mi Hazánk mozgalom, our home movement, is doing now something with organizing Hungulf Expo and conference that no Hungarian party has ever done before. Ehhez hasonló sem akadt, talán az egyetlen kivétel a 90-es évek elején az MDF Piacok nevű kezdeményezés volt, amelynek elindítója dr. Zacsek Gyula, egykori országgyűlési képviselő, a jelenlétével megtisztelte a most általunk életre hívott hazai vásár első állomását is. There has been nothing similar to this. Maybe there was one exception in the 1990s when there was an initiative titled the MDF Market, which was initiated by Dr. Gyula Zacek, who was a former speaker of the Hungarian Parliament, who actually, with his presence, now honored this domestic fair, which is now the first station of development. Erre Csongrádon került sor, ahol az első olyan vásárt rendeztük meg, ahol a magyar termelőket, kézműveseket közvetlenül kötöttük össze a magyar vásárlókkal. This fair was organized at Csongrád, where this was the first and unprecedented fair, where we interconnected Hungarian producers and artisans directly with Hungarian buyers. Ma azonban egy olyan teljesen új kezdeményezést, a Hungulf Expót és konferenciát hívjuk életre, amelyhez hasonlóra nem volt még példa sohasem. But today is the day of a brand new initiative. The Hungulf Expo and Conference is going to be put to life, which is nothing to compare to anything else. Célunk, hogy a magyar kis- és középvállalkozásokat, gazdákat, termelőket, startupokat eljuttassuk egy Európai Unión kívüli, dinamikusan fejlődő, bővülő piacra, az Öböl-menti Együttműködési Tanács országaihoz. Our goal is to give an opportunity for Hungarian small and medium-sized ventures and entrepreneurs, farmers, producers and startups to get outside the European Union to a market which is dynamically developing, which are the countries of the Cooperation Council of the Gulf countries and Gulf states. A világ ma már nem csak Európából, és főleg nem csak az Európai Unióból áll, rengeteg olyan lehetőség van a nagyvilágban, amelyekre építve Magyarország egy erős, stabil és független nemzetgazdaságot tud építeni. Because the world does not consist of Europe alone, and does not consist of the European Union countries alone, but there are tremendous other opportunities in the world out there based on which Hungary can build a strong, stable and independent national economy. A mai első Hungulf Expo és konferencia csak a kezdet. Today's first Hungulf Expo and Conference is just the beginning. Minden évben egyre több résztvevővel, egyre bővülő kapcsolatrendszerrel, egyre nagyobb rendezvényre készülünk. Year by year, with more and more participants, with an ever-widening networking system, we will prepare ourselves for an even bigger event. Eközben persze a világ más részeit is figyeljük, kutatjuk. Idén több száz jelentkezőből
90 magyar kiállítót választottunk ki, ma ők mutatkoznak be. However, at the same time, we are also keeping an eye on other parts of the world. We are researching as well. So this year, from many hundreds of applicants, we selected 90 Hungarian exhibitors, so they're going to present themselves. Voltak, akik megkérdezték tőlem, hogy a világ számos régiója közül exportfejlesztési céllal elsőként miért éppen az öböl térségére esett a választásunk. There were some people who asked me that out of many various regions of the world that also could have a goal for our export development objectives, why our choice was the Gulf region states. Minden azzal kezdődött, hogy másfél évvel ezelőtt az Interparlamentáris Unió magyar delegációjának alelnökeként részt vettem a világszervezet 146. közgyűlésén Bahreinben. Everything started 1.5 years ago when, as the vice chair of the Hungarian delegation of the Hungarian Interparliamentary Union, I participated at the 146th session of the World Organization in Bahrain. Ez volt az első utam az öbölmenti országokba. Azonnal feltűnt, hogy elképesztő gazdasági fejlődés, dinamizmus jellemzi az országot. This was my first trip to the Gulf states, and it was immediately obvious that there is a tremendous economic development and dynamism that is characterizing all these countries. Aztán megmutatták nekem az ország egyik büszkeségét, a sivatag közepén álló csodát, az életfáját, amely sok száz éve ott áll, dacolva a körülményekkel. Sokan úgy tartják, és ősi írások szólnak arról, hogy itt lehetett egykor az édenkert. And then they showed me one of the landmarks of the country, which is standing in the middle of the desert, which is the tree of life, which has been standing there for many centuries, combating all the circumstances. Many actually consider, and also ancient scripts say, that this could be the Garden of Eden. Megérintett engem ez a világ. Legközelebb a csodálatos, mesés Szaúd-arábiai királyságot és a rekordokat döntő Egyesült Arab Emírségeket fedeztem fel. És egyre jobban csodáltam az öbölmenti országokat, azt az elképesztő gazdasági fejlődést, a hagyománytiszteletet, amely jellemzi a térséget, azt a szervezettséget és rendet, amelyet a bölcs rendszereikkel működtetnek. So I was immediately captivated by this world. So my next trip led me to the Kingdom of Saudi Arabia and the record-breaking United Arab Emirates. And more I was admiring the Gulf states, the Gulf countries, and that amazing economic development, the respect of traditions, which is so typical of that region, the orderly manners, the organized way of working, which your countries operate with a very wise systems. Ezek után a csodálatos Katart, Kuvaitot és Ománt is felfedeztem, tanulmányozni kezdtem, és megértettem a jólétük alapjait. After that, I discovered a wonderful Qatar, Kuwait and Oman as well. I started to study these countries and I could understand what is the basics or fundament of their welfare. A határozott, jól szervezett vezetés, az okos és bátor tervezés az öbölmenti országok hihetetlen fejlődésének az egyik titka. Well-organized leadership, a very decisive, very firm, smart and brave planning is one of the reasons of the unbelievable development of these countries. Nekünk, magyaroknak is van mire büszkének lennünk, aminek alapja a dicsőséges történelmünk, a különleges kultúránk és páratlan nyelvünk mellett, hogy a szorgalmunkra, tehetségünkre támaszkodva mindig is ki tudjuk használni a Kárpát-medence kedvező adottságait. We Hungarians also have a good reason to be proud of. And the fundament of that is our victorious history, our very special culture and our unparalleled language, but also that based on our hard-working spirit and talent, we can always take advantage of the favorable features of the Carpathian Basin.
A gazdagon termő földet, amely kiválóan alkalmas GMO és vegyszermentes gazdálkodásra, amely jó minőségű, tiszta alapanyagot szolgáltat a legendásan szamatos és egészséges élelmiszerek, illetve prémium minőségű késztermékek, iparcikkek előállításához. A very rich soil, which is perfect for farming GMO and chemically free produce, which can provide an excellent quality and clean raw material, our legendary, delicious and healthy food, and also the premium quality ready-made goods. A magyar tudásnak köszönhetően a nemzetünk évszázadokon keresztül kiemelkedő teljesítményre volt képes, feltalálók hosszú sorát adtuk a világnak. Owing to Hungarian knowledge, our nation was able to contribute to a great deal for many, many centuries, and we have given to the world a very long series of great inventors. Az innováció, kreativitás tekintetében most sem állunk rosszul, de az export fejlesztéshez állami segítségre van szükség. In terms of innovation and creativity, we are not doing too poorly, but still we need the state's help to develop our export activities. Nem kérdés, hogyha Magyarországot összekötjük az öbölmenti országokkal, erősítjük a kapcsolatainkat, akkor abból mindkét fél csak profitálhat. It is no question that if we connect Hungary with the Gulf states, we strengthen our relations, then both parties can only profit from that. Az együttműködést a kölcsönös tiszteletre és a kölcsönös előnyökre kell építeni. Cooperation must be built on mutual respect and on mutual benefits. Ma megnyitjuk az első Hungulf Expót és konferenciát, amely új fejezetet nyit Magyarország és az öbölmenti együttműködési tanács országainak történetében, megalapozva egy hosszú távú fejlődést. And today we open the first Hungulf Expo and Conference, which is going to open a new chapter in the history of Hungary and the Cooperation Council of the Gulf States, and making a good fundament for a long-term development. Köszönöm, hogy önökkel együtt építhetjük a jövőt. And I'm very grateful and thank you that together with you we can build the future. Thank you. Most pedig következzen Omar Bashir, a land hercege, 5-szörös platinadíjas világhírű iraki-magyar landművész, aki arab és magyar dalokat ad elő. And now please welcome Omar Bashir, who is the Prince of Lyre, who is a 5 times Platina Award winner, world-famous Iraqi-Hungarian lyre artist, who will entertain you with Arabic and Hungarian songs. Jó reggelt kívánok, kedves hölgyeim és uraim, nagykövetek, gyerekek, mindenki itt van ma. Köszönöm szépen, hogy eljöttetek, és köszönöm szépen a Mi Hazánk elnök ura erre meghívásot, megkérte, hogy ma én játszok, mivel a land egyik legfontosabb alaphangszer a világon. Ebből származik minden hangszer, erre hasonlít a gitártól. Szerintem a zene is egy nagyon fontos rész az életünknek, egyik legfontosabb eleme, hogy összekötje az embereket. Az a nyelv, a zenenyelv, az, aki mindenki megérti, nem kell szöveg, hanem csak játszani kell, és már megértünk egymást. Szerintem kezdjük egy olyan dallal, mivel én félig magyar, félig iraki, és itt élek már a Mi Hazánkban 30 éve, imádom Magyarországot, és én tudom mi az, hogy mikor az ember elveszíti egy országot, a másik felem az Irak, aki sok háború túlélt, de sajnos ott a kultúra egy kicsit nem úgy tönkrement, nem úgy, mint régen, és azért kell vigyázni mindig erre a hazára, ahol te benne vagy, ahol élsz, és mindig támogatod, és a maximumot kell adni. Mivel a tavasz mindig egy olyan időjárást hoz a földre, bőséges, eső, víz,
ami segít a növénynek, az életnek. És szerintem kezdjük egy olyan dal, egy magyar népi dal, ami a kedvencem, vagy a szíszre, Anton, és ha szeretnétek énekelni, nagyon örülnék meg. Elmondom alapul is mindenkinek. صباح الخير جميعا، اهلا وسهلا بكم بكل اعضاء الهيئه الدبلوماسيه وسعاده السفراء. شكرا جزيلا على مجيئكم اليوم لهذا اللقاء. لقد تم اختياري لتقديم حفل موسيقي صغير لكم، بما اني انا نص مجري ونص عراقي واعيش في دوله هنغاريا. طبعا انا والدي منير بشير عازف العود ايضا راحل. دائما انا اقدم الوجه لدوله الهجر في كل المناسبات الرسميه. وهذه فرقتي الموسيقيه معي تقريبا 30 سنه من وجود العالم، ونرفع الاسم العالم العربي ودوله العراق وكل دول الخليج. انا عشت في عمان فتره ما يقارب سنتين ايضا، وعشت في دبي واعرف الخليج العربي. فنرحب بكم مرة ثانية، وأقدم أغنية شعبية هنغارية فلكلورية، هو رياح موسم الربيع، لأن موسم الربيع هو يعطي الخير والأمطار للنبات وللأرض. شكرا لكم. Most megyünk az arab világ felé zenére, ami iraki zene, mikor félig iraki, egy olyan népi dal, nagyjából az egész arab világ ismeri, a Fók el-Nakhal. Ez egy régi 100 éves Mulla Uthman Muszali Irakban írt azt. العزوفة القادمة نذهب إلى العالم العربي وبالأخص الموسيقى العراقية، ونسمع أغنية فوق النخل كموسيقى فقط، وهي أغنية عراقية تراثية ويقارب 100 سنة لحنت من قبل الملا عثمان الموصلي في العراق.
az életemben hallgattam, mindig ez a magyar zene volt. És ahhoz nagyon köze van az arab kultúrához, amikor hallgatom én a magyar népi dalt, nagyon sokat hasonlás van az iraki és az arab kultúrának a magyarra. Az lehet, hogy a régi kereskedelem, régi találkozó több ezer éve. Mert nekem nagyon jó barátom a kedves Sebestyén Márta, és mindig mondtam már a magyar népi dal, az szerintem számolnak a Sumer, az Akárkórból, az azok. Nézzük a Brahms, meg a magyar nyelvet. معزوفة القادمة هي من التراث الهنغاري وتراث موسيقي تشارداش الهنغاري، النمط الموسيقي الهنغاري، وأيضا معزوفة برامس التي لحنها بالموسيقى الهنغارية.
tehát az Országgyűlés Vállalkozásfejlesztési Bizottságának elnökét. Ladies and gentlemen, after this wonderful concert, please welcome Dr. Expót, the Business and Venture Development Committee of the Hungarian National Assembly. Méltóságos nagykövet asszonyok és nagykövet urak, tisztelt Vivő úr, tisztelt hölgyeim és uraim, kedves vendégek! Honorable Excellencies, distinguished Chargé d'Affaires, ladies and gentlemen, dear friends. Őszinte tisztelettel köszöntöm Önöket a Hungulf Expón és konferencián, amely minden szempontból egy egészen különleges rendezvény. I would like to extend a very sincere welcome to you at the Hungulf Expo and Conference, which from every aspect is a very exceptional event. Előjáróban szeretném leszögezni, hogy kettős minőségemben állok itt és most Önök előtt. Let me right up front tell you that now I'm wearing two hats when I'm standing in front of you. Egyrészt, mint a Magyar Országgyűlés Vállalkozásfejlesztési Bizottságának elnöke, másrészt pedig, mint egy kelet-magyarországi családi gazdaság egyik tagja. My one hat is that I'm the chair of the Business and Venture Development Committee of the Hungarian National Assembly, but I'm also the owner of a agricultural fruit producing company, private company from East Hungary. Kérem, engedjék meg, hogy néhány gondolatot megfogalmazzak a magyar gyümölcságazattal kapcsolatban, és közelebb hozzam Önökhöz a kiváló minőségű magyar gyümölcsöket. Please allow me to outline some thoughts about the Hungarian fruit sector and direct your attention to this area. Igyekszem megosztani Önökkel néhány kevésbé ismert, de nagyon fontos információt. And I also try to share with you some information which is very important but which is probably less known. A mi hazánkban közel 80 000 hektáron termelnek különböző gyümölcsfajtákat. In Hungary, there are about 80,000 hectares where various fruit are produced. A három legfontosabb gyümölcsünk az alma, a megy és a dió. Our three very important fruits are apple, sour cherry, morello, and nuts, walnuts. Az alma a legnagyobb területen és a legnagyobb mennyiségben termel gyümölcsfajták. Apple is the type of fruit that we produce on the largest area and in the largest quantity. Magyarország az Európai Unió második és az európai kontinens harmadik legnagyobb megytermelője. And Hungary in the European Union is the second, and on the European continent is the third largest producer of sour cherry. A két legfontosabb termékünk a megybefőtt és a fagyasztott megy. And the two most important produce that we make out of sour cherry is bottled or canned sour cherry and frozen sour cherry. Egész Európa legnagyobb megybefőtt előállítói a magyarok. Piaci részesedésünk közel 70%-os. The biggest sour cherry producers in Europe are Hungarians, and our market share in that is about 70%. A rendkívül dinamikusan fejlődő dióágazatról azért érdemes beszélni, mert a magyar dió méreténél és beltartalmi értékeinél fogva abszolút prémium minőséget képvisel. And it is also worthwhile to talk about the very dynamically developing walnut or nut sector as well, because the size of the Hungarian nuts and also the internal contents is of very premium quality. Ma már kevesen emlékeznek arra, hogy a magyar diót közel 90 esztendővel ezelőtt jegyezték az amerikai tőzsdéken. Well, only a few remember that about 90 years ago, Hungarian nuts was listed on the American Stock Exchange. Nagyon fontos hangsúlyozni, hogy a gyümölcs termő területeink számottevő része az ország legkeletibb megyében, a Budapesttől 300 km-re fekvő Szabolcs-Szatmár-Beregvár megyében található. And it is also important to highlight that the best producing areas of nuts and other fruits as well are located about 300 kilometers away from Budapest in the easternmost part of Hungary in Szabolcs-Szatmár County. Az összes megy és dió termő, gyümölcs termő területnek közel a fele
az almaültetvények 75%-a található Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyében. Here in Szabolcs-Szatmár-Bereg County, about half of the sour cherry and nut producing area can be found. And with regard to apple plantations, about 75% of the apple is produced in that county. Ez a terület túlzás nélkül kijelentett, hogy Magyarország édenkertje, vagy egyik aranybányája lehetne, azonban a lehetőségeinek csak elenyésző töredékét használtak érti. Without exaggeration, we could say that this area could be the Garden of Eden or a gold mine of Hungary. Nevertheless, Hungary is only exploiting a fraction of the opportunities that are out there. Nem kenyerem a részrehajlás, és nem feledkezhetek meg más tájegységekről, ezért fontos közölni azt is, hogy az előbb említett gyümölcsökből számottevő területek találhatók Észak- és Közép-Magyarország egyes részein, valamint a Dél-Dunántúlon is. However, I do not want to be biased, so I can also tell you that out of these fruit production that I've just mentioned, we also have some other plantations in some other parts of Hungary, in central Hungary and in North Hungary as well, but there are also in the southern Danubia. Elsőrendű érdekünk új piacok megtalálása, hiszen a jelenlegi felvásárlási körülmények a legnagyobb jóndulattal szóval is számos kívánnivalót hagynak maguk után. Our paramount interest is to find some new markets because the current purchasing circumstances, to put it mildly, are facing a lot of problems. A felvásárlási, vagyis termelői szempontból nézve az eladási árak magasabb szintje számottevő mértékben tudná csökkenteni a magyar gazdák Európai Uniós támogatásoktól való jelenlegi erős függését is. If the sales prices could get higher, that could significantly decrease the dependence of the Hungarian farmers on the subsidies coming from the European Union. Éppen ezért engedjék meg nekem, hogy kellő bátorsággal javaslatot tegyek a mai rendezvényünk egy sajátos folytatására is. So let me be brave enough to give you some other proposal or idea for continuing this event of ours today. Tisztelettel meghívom és arra buzdítom önöket, hogy Budapest után látogassanak el a fővárostól több száz kilométerre fekvő területekre. So I would like to therefore sincerely extend an invitation to you to visit those areas that are located hundreds of kilometers away from Budapest. Hogy saját szemükkel győződjenek meg arról, hogy nem csak szép, hanem egészséges és tápláló gyümölcsöket kínálunk önöknek. So there with your visit, you could be convinced with your own eyes that we are offering really healthy and very nourishing fruit to you. Hívjuk és várjuk önöket, a mai naphoz pedig kellemes időtöltést, hasznos és gyümölcsöző tanácskozást kívánok. Köszönöm szépen! So therefore we would like to welcome you to visit this place, and invite you, and for today's conference I'm glad to wish you well. Szeretettel Tócs Dávidot, az Országgyűlés Mezőgazdasági Bizottságának, valamint a Hungarikum Bizottságnak tagját. And now please welcome David Dócs, who is the member of the Agriculture Committee of the Hungarian National Assembly and also the member of the Hungarian Hungarian Committee. Kedves vendégeink, méltóságos nagykövet asszonyok és nagykövet urak! Dear guests, honorable excellencies, Tisztelt ügyvivő úr, tisztelt hölgyeim és uraim! distinguished charge of the fair, ladies and gentlemen. Nem kell ismernünk egymást, nem kell, hogy egy nyelvet beszéljünk, mint az előbbi példa bemutatta, a zene az, ami összeköt minket. We do not have to know each other, we do not have to speak each other's language, as the example that you've just seen here before, music connects all of us. Sok szeretettel köszöntöm én is önöket csodálatos hazánkban, Magyarországon. I would like to welcome you in our wonderful country, in Hungary. Jó magam többek között a Hungarikum Bizottság tagja vagyok, mely az óriási megtiszteltetés mellett óriási felelősséggel is jár. I am the member of the Hungarian Hungarian Committee, which is a great honor, but also it is a great responsibility.
A hungarikum egy gyűjtő fogalom, amely olyan megkülönböztetésre, kiemelésre méltó értéket jelöl. Hungaricum is a collective term which is indicating something that is worth of distinction and excellence. Amely a magyarságra jellemző tulajdonságával, egyediségével, különlegességével és minőségével a magyarság csúcsterméke. That bears the features of very special qualities, uniqueness, specialty, and with quality, and thus represents the peak or paramount achievement of the Hungarians. A világ nemzetei között, hogyha lélekszámban kicsik is vagyunk, among the nations of the world, although the number of the Hungarians is not too big, a teljesítményünkre, az elért sikereinkre, a magyar észjárásra és szorgalomra méltán lehetünk és vagyunk is büszkék. we can still be, and we are actually very proud of our achievements, the successes that we have managed to reach, the Hungarian mindset, the Hungarian hardworking and diligent nature. Impozáns épületeink, magával ragadó népművészetünk, kalandos történelmünk, gazdag kultúránk, ingyenc ételeink, italaink, Our imposing buildings, our history which is full of adventures, our captivating folk art, világhírű tudósaink, művészeink, zeneszerzőink, a nemzet nagyjai adják azt a közel 100 kimagasló értéket, melyek a Hungarikum gyűjteményben találhatóak. our rich culture, our gourmet food and drinks, our world-famous scientists, artists and composers, the great hat of the Hungarian nation give and put together the 100 outstanding, very precious values that are to be found in the collection of the Hungaricums, and which has grown from here, from the Hungarian Carpathian Basin. És mindez innen nőtte ki magát a Kárpát-medencéből. So this is where it grew out, from the Carpathian Basin. Hazánk a történelem során számos alkalommal bizonyította, hogy milyen páratlan lehetőséget rejt magában a magyar föld, az innováció, a tudás és az ezekből származó magyar produktumok. All through its history, Hungary has already several times proven the fact how unparalleled opportunities and possibilities are hidden in the Hungarian soil, in Hungarian innovation, knowledge, and all the products that grow from these. Ennek a történelmi áttekintését szeretném önöknek most röviden bemutatni. And now, shortly, I would like to present to you an outline historically of all this. Magyarország a középkorban is jelentős élelmiszer exportőr volt, a tömegáru helyett viszont a minőséget szállították tőlünk szekereken, vagy hajtották el lábon. Hungary also, back in the Middle Ages, was a very significant food exporter, but instead of mass products, it was always reflecting on and insisting on quality. Therefore, all the high-quality food was exported from us on carriages or in terms of cattle and animals. Európa több országát láttuk el a legismertebb hungarikumainkkal, hiszen Olaszország és Németország egyes részeire a magyar szürkemarhát, We supplied the most well-known Hungaricums to many parts of Europe, because to Italy and to Germany we exported the Hungarian grey cattle. míg a lengyel királyi és nemesi udvarokba pedig a méltán híres tokai borainkat juttattuk el. And to the noble courts of Poland we exported our very famous Tokaj wines. Az akkori gazdaság kiemelkedő értékét mutatta, And the very precious value of the economy at that time was proven, hogy legnagyobb folyónkon, a Dunán vizát halásztak, melyeket sokszor a szomszédos országok fejedelmi udvaraiba szállítottak. that sturgeon was fished here on the biggest river of Hungary, on Danube, which very often was transported to the emperor's courts in the neighboring countries.
de pompás lovaink és kutyáink is kedvelt portékának számítottak a kontinensen és azon túl is. But we were also famous for our wonderful horses and dogs, which were also exported to the continent's various countries, but also outside the continent. Aztán a magyar-osztrák kiegyezést követő években Magyarország agráripari országgá vált. Following the Hungarian-Austrian consolidation, Hungary became an industrial and agricultural country. A magyar mezőgazdaság a monarchia egész piacára termelt, a fejlettebb osztrák és cseh iparvidékeket látta el élelmiszerekkel, mezőgazdasági eredetű ipari nyersanyagokkal. Hungary was producing to the total market of the Austrian monarchy with various produce, and was also giving and exporting food to the most developed Austrian and Czech industrial areas, and not only food but also some other agricultural products as well. A családi gazdaságok az állattenyésztésben, valamint a zöldség és gyümölcskultúrák meghonosításában, míg a nagybirtokok a szántóföldi növénytermesztés fejlesztése terén értek el kiemelkedő eredményeket. The small family farms were excelling in animal husbandry and in vegetable and fruit cultures and in the domestication of these, while the large Hungarian landowners were excelling in arable crops and arable plantations, and they could also reach some excellent results. Az 1870-es években Budapest Minneapolis után a világ második legnagyobb malomipari központjává vált. In the 1870s, after Minneapolis, Budapest was the second largest milling industrial center in the world. A malomipar az 1890-es években ért el fejlődése csúcspontját, ekkor közel 1 millió tonna gabonát üröltek meg ebben a városban, és a lisztből még Brazíliába is szállítottak. It was in 1890s when the milling industry reached its peak. Every year about 1 million ton of grains were milled in Hungary, and from the flour we exported even to Brazil. A kukoricatermelésben is előkelő helyet foglaltunk el, cukorrépából pedig annyit termeltünk annak idején, hogy több mint 70%-át tudtuk külföldre szállítani. In corn production, Hungary was also taking a very excellent place, and from sugar beet we produced so much in the first years of the previous century that 70% of that could go on export. Ma főként az Európai Unión belül és Európa más országaival kereskedünk, kisebb mértékben pedig a tengeren túllal, valamint ázsiai országokkal és Ausztráliával folytatunk tranzakciókat. Today we are mostly trading with the countries of the European Union and some other countries of Europe, and to a smaller extent with some overseas countries and also some Asian countries and Australia. Bár csemege kukoricából az USA után például még mindig mi vagyunk a második legnagyobb termelők a világon, however, out of sweet corn production, after the United States, we are the second largest producers in the world. Mára valójában mennyiségben nem tudunk versenyezni a nálunk lényegesen nagyobb országokkal, minőségre viszont annál inkább. In terms of quantity, we are unable to compete with countries which are much bigger than we are, but with regards to quality, we can compete very well. Kivitelünk csaknem 78%-át, valamint importunk 69%-át az EU 27 országával bonyolítottuk, ez év során is, ennek viszont az előnyei mellett megvannak a veszélyei is. 78% of our exports and 69% of our imports go to the 27 countries, 26 countries of the European Union. This was the case also this year. However, in addition to its benefits, there are certain dangers associated with it. Ezért az európai agrárium nehézségeire hazánknak lehet, hogy Európán kívül kell keresni a megoldásokat. That is why, because of the European agricultural difficulties, for Hungary we have to find a solution in countries outside Europe. Ezért a mai Hungulf Expo és konferencia célja pontosan az, hogy ez az út megnyíljon az öbölmenti országok felé is. And this is
why the goal and objective of today's Hungulf Expo and Conference is to open some new pathways to the Gulf countries as well. Azt reméljük, hogy ha a mi prémium kínálatunk találkozik az önök igényes keresletével, we do hope that if our offer will meet your very special demand, which is focusing on high quality, akkor ez egy hosszú távú és gyümölcsöző együttműködésre ad lehetőséget hazánk és az önök országai között. then that could give an opportunity for a long-term and very fruitful cooperation and other opportunities between our and your countries. A mai naphoz kívánok jó szórakozást, For today, I wish you a very nice and good entertainment. az üzlethez jó szerencsét, Good luck for the business. az élethez jó egészséget, Good health for your life. a béke legyen önökkel. Let peace be. Köszönjük, hogy eljöttek rendezvényünkre. Arra kérjük Önöket, hogy tekintsék meg mind a 90 válogatott kiváló kiállító standját. A nap hátralévő rész